Sokan azt gondolják, hogy a pénzügyek kezelése bonyolult és félelmetes feladat. Pedig a helyes tudással és stratégiával bárki képes lehet pénzügyeit rendbe tenni. Ma a megtakarítások, befektetések és hitelek világába mélyedünk el. A megtakarítás az alapja minden pénzügyi sikernek. Fontos, hogy havonta legalább egy bizonyos összeget félretegyünk, ami vésztartalékot képezhet. Ezzel nem csak anyagi biztonságot teremthetünk, hanem a jövőbeni céljaink eléréséhez is hozzájárulunk. Akár utazás, új autó vagy egy saját lakás, a megtakarítás segít ezek megvalósításában. A befektetések következő lépést jelentik a pénzügyi terveinkben. A tőke növelésére irányuló stratégiák variáltsága hatalmas. Legyen szó részvényekről, kötvényekről vagy ingatlan befektetésekről, fontos, hogy jól informált döntéseket hozzunk. A diverzifikáció, tehát a különböző befektetési formák használata csökkenti a kockázatokat, így biztonságosabb megoldást nyújt. Végül, de nem utolsó sorban, a hitelek okos kezelése kulcsfontosságú. A jól megválasztott hitel segíthet álmaink megvalósításában, de ügyelnünk kell a visszafizetési kötelezettségeinkre is. Fontos, hogy legyen egy világos tervünk a törlesztésre, valamint a lehető legjobb kondíciókat válasszuk, hogy elkerüljük a túlzott adósságcsapdát. Összességében, a pénzügyi tudatosság és a tervezés kulcsfontosságú a sikeres jövőhöz. Ne feledjük, hogy a megfelelő pénzügyi stratégiák kidolgozásával elérhetjük céljainkat. Ha bármilyen kérdésed van, fordulj hozzám bizalommal.